Na, csak mint érdekesség, ugye ez az Aero 11X egy kicsit darabokban, és azért akarom ezt megmutatni, mert mindig az van, hogy mer a kínai rollerek, mer ezek, mer azok, mer így szarok, mer úgy szarok, így igaz. Sajnos nem foglalkoznak vele, nincs megfelelő szakszerű összeszerelés, akármilyen rollert nézek. Ez a roller is volt egy szervizben, mielőtt hozzám került, a tulajdonos utána azt mondta, hogy ő már nem akar vele foglalkozni, így az enyém lett egy projektgépnek, de azért szeretném megmutatni azt is, hogy ez egy csapágyazott hátsó lengőkarról beszélgetünk, és megpróbálom valahogy úgy felemelni, megmutatni nektek, nem lesz egyszerű, mert ez sem mozdul meg, tehát gyakorlatilag föl tudom emelni a rollert vele, egy picit csaljunk, fölteszem a lábam, és akkor így megpróbálom. Tehát így lehet látni, hogy ilyen rohadt darabos ez a történet. Tehát ennek könnyen kellene járni úgy, hogy 2 darab ilyen csapágy van benne. Ezt az elejéből vettem ki. Azért vettem ki, mert nem tudom mennyire adja vissza a videó, nem tudom megtekerni. Tehát ez is meg van szorulva. Ennek több oka van, az egyik az, hogy beletettek egy gyönyörű szép sárgaréz alátétet, egészen pontosan ott lehet látni, tehát ott van benne a csapágynak a mintája, tök fölöslegesen tették bele, mert ugyanakkor átmérő, mint a csapágy, és gyakorlatilag lezárták a csapágyat. Tehát nem is értem, szóval egyszerűen nonsens, tehát az, amikor ilyen rollerekről is beszélgetünk, és az, hogy ez most gyári vagy nem gyári, ilyennel találkoztam a Juménél is, az a helyzet, hogy szervizek sem tudják igazándiból sokszor azt, hogy hogyan kell egy hátsó lengőkarnak, egy csapágyazott lengőkarnak működnie. Nem tudok erre mit mondani, ez ilyen. Úgyhogy megvettem ide, és a csapágyat, mert sejtettem, hogy rossz lesz, úgyhogy majd össze lesz rakva, remélem, hogy jól. Mindjárt megmutatom azt, hogy kéne ennek működni. Lazítottam a 2 csavaron, és már működne, de mivel be van rágva a csapágy, ezért darabos, tehát nem tudom mennyire adja vissza a történet, elég darabos, tehát itt is megakad, itt is megakad, itt is, szóval olyan darabos a fiú. Viszont a hátsó lengőtag az nincsen beszorítva, úgyhogy és ide se volt beszorítva, tehát ez mondhatjuk, hogy jól működött, és van benne zsír, nem kevés. Hát ez ilyen. Az a probléma, hogy itt van egy csapágy, de betettek egy távtartót, ami gyakorlatilag teljes méretében lefedi a csapágyat, és az van, hogy ez ide így szépen fölfekszik, és ráfeszül a csapágy külső részére, és igazándiból, amikor meg van húzva ez a csavar, a lengőkar ezt a pontot szorítja, a betét ezt a pontot szorítja, és igazándiból senki nem akar mozogni. Ez az oka annak, ja, és akkor még valami, ugye nincs bent távtartó a csapágynak, ezért az van, hogy még meg is nyomja tengely irányba a csapágyat, és ezért van az, hogy szerencsétlen csapágy, tehát ha megnézitek, akkor ez itt még mindig ting, ting, tehát lehet, hopp, így maradt. Tehát lehet látni, hogy rugózik, tehát ilyen jó a csapágy. Na, hát ez ilyen. Nem baj, megjavítjuk.